köszöntöm Önöket a Szentgyörgyi Napok rendezvénysorozat 2017. évi megnyitóján. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm Balla Mihály országgyűlési képviselő urat, az Országgyűlés Külügyi Bizottságának alelnökét, Nógrád megye fejlesztési biztosát. Nagyné Barna Orsolyát, a Balassagyarmati Tankerületi Központ igazgatóasszonyát. Barna János urat, a Nógrád megyei közgyűlés alelnökét. Selmeci Zoltán urat, az Oktatási Hivatal Salgótarjáni Pedagógiai Központ főosztályvezetőjét. Tóth János urat, Diósjenő község polgármesterét. Szabó Béla urat, a Magyar Speciális Olimpiai Bizottság társelnökét. Bóné Márta Zsuzsanna asszonyt, Mackó és Baba gyűjtőt Kisterenyéről, a Kazári Mackó és Babaház gyűjteményének tulajdonosát. Ürmösi Ákos urat, a Magyar Közút Nonprofit Zrt. Nógrád megyei igazgatóságának megyei igazgatóját. Arnóczky Istvánnét, a Mackó Mama Alapítvány elnökasszonyát. Holler Lajos urat, a Mackó Mama Alapítvány képviselőjét. Peller Károly urat, a Budapesti Operettszínház nívódíjas művészét, a legígéretesebb fiatal tehetséget elismerő művészeti marsalbot tulajdonosát, Csillagdíjast, aki 2011-ben az év operettszínésze volt, és azóta is számos sikeres szerepben láthattuk, hallhattuk. Teleki Gergő zongoraművész urat, aki 2001-ben a Zeneakadémia legeredményesebb növendéke volt, azóta számos nemzetközi zongoraverseny elismert művésze. Köszöntöm a megjelent intézményvezetőket, a versengő tanulókat, felkészítő pedagógusaikat, kísérő szülőket és minden kedves vendégünket. Köszönjük, hogy elfogadták a meghívásunkat. Felkérem Nagy László urat, a Szentgyörgyi István Általános Iskola intézményvezetőjét, köszöntse a vendégeket. Tisztelt képviselő úr, igazgatóasszony, főosztályvezető úr, tisztelt polgármester úr, művész úr, intézményvezetők, kedves megjelentek! Az intézmény vezetőjeként szeretettel köszöntöm Önöket. Kérem, engedjék meg, hogy néhány szóban bemutassam Önöknek a Diósjenői Szentgyörgyi István Általános Iskolát. Kezdem a lényeggel. Véleményem és tapasztalatom szerint egy tanintézményben az ott folyó oktatás-nevelés színvonalát, az iskola tanulói létszámának tendenciái tükrözik a legjobban. Nálunk ez a szám az elmúlt 5 évben folyamatosan növekszik. Mára megközelíti a 230 főt. A diósjenői gyermekeken kívül iskolánkba a környező településekről is járnak diákok, de vannak tanulóink Romhányból, Verőcéről, sőt még Vácról is. Iskolánk nagy hangsúlyt fektet az oktatás minőségére és sokszínűségére. Az emelt szintű matematika oktatás mellett diákjaink első osztálytól tanulnak idegen nyelvet, ehhez korszerű nyelvi laborral rendelkezünk, de tanulunk informatikát is elsőtől. A képességfejlesztő sakkoktatás mellett nagy sikere van a balett és tánctagozatnak, valamint a labdarúgó tagozatnak. Tanulóink órarendi oktatás keretében részesülnek tánc és mozgás, valamint dráma és táncképzésben. Az idén újra kezdetét vette a zenei alapképzés iskolánkban. Az elnyert ökoiskolai cím birtokosaként óriási hangsúlyt helyezünk az egészséges életmódra, a fenntarthatóságra való nevelésre. Ennek érdekében a teljes körű iskolai egészségfejlesztési pályázaton nyert konyhai eszközöket felhasználva az önkormányzat és a Diósjenői
Iskolás Gyermekekért Alapítvány támogatásával létrehoztunk egy tanulói tankonyhát, ahol a diákok elsajátíthatják az egészséges ételek elkészítésének módját. Az iskola épülete jó állapotúnak mondható. A Balassagyarmati Tankerti Központ támogatásának köszönhetően folyamatosan szépül, gyarapodik. Legutóbb például az épület egy részének burkolata, valamint a tanulói mosdók újultak meg. Az intézmény diákai rendszeresen megmérettetik tudásukat és tehetségüket, legyen szó akár regionális vagy országos versenyről. Vallom, hogy a befektetett munka és a felkészítés színvonala mindig meghozza az eredményét. Legutóbbi büszkeségünk a megyei kiterjesztésű Nógrádikum kincseink őrzője a diákokért elnevezésű általános iskolai vetélkedő első helyezésének elnyerése volt. Kitűnő a kapcsolat a helyi civil szervezetekkel, szülőkkel és minden segítőnkkel. Örvendetes számunkra, hogy az elmúlt tanévben végzett 8-os tanulóinkat kivétel nélkül felvették az általuk megjelölt középfokú tanintézményben. Ez valószínűleg köszönhető annak is, hogy a felvételi időszakot megelőzően a Váci Boronkai György Szakközépiskola pedagógusai 2 hónapon keresztül felvételi előkészítőt tartottak itt az iskolában magyar és matematika tantárgyban. Büszkén mondhatom el, hogy a nevezett Boronkai György Középiskola intézményvezetőjének visszajelzése szerint az utóbbi 2 évben az iskolánkban végzett és az ott továbbtanuló szentgyörgyés diákok állják meg leginkább a helyüket, az ő 9-es bizonyítványuk eredménye tükrözik leginkább az itt kapott magas szintű felkészítés eredményét. És most néhány szó ma kezdődő immáron hagyományos Szentgyörgyi Napok rendezvénysorozatról. Az idén rajzpályázatunkra összesen több mint 100 pályamunka érkezett, mintegy 10 iskolából. Nagy öröm számunkra, hogy kezdeményezésünk híre messzire eljutott, hiszen több megyéből érkezett pályamunka. Iskolánk névadója, a település szülötte kiváló előadóművész volt. A térségi mesemondó és irodalmi vetélkedővel szeretnénk méltó módon ápolni emlékét. A mesemondó versenyt összesen 6 korcsoportban hirdettük meg, az idén harmadszor óvodások számára is. Külön öröm számunkra, hogy az összes korcsoportot tekintve ők vannak a legtöbben. A mesemondó megmérettetésre összesen 14 település 79 versenyzője érkezett. A holnapi irodalmi vetélkedőre 5 csapat jelezte részvételi szándékát. A tavalyi népdaléneklő verseny sikerén felbátorodva az idén már az óvodástól a középiskolásig szinte minden korosztálynak hirdettünk versengést, melyre 30-nál több népdaléneklő jelentkezett. Rendezvényünk pénteki záró napja a sporté. Ide a labdarúgásra 7 intézmény, mindegy 16 csapata, az asztali teniszre 5 intézmény 20 diákja nevezett. Néhány bevezető gondolat után kérem engedjék meg, hogy köszönet mondjak az intézmény valamennyi dolgozójának gondos és önzetlen munkájáért. Nekik és a nagyvonalú támogatóknak köszönhetően úgy gondolom, méltó módon tudjuk fogadni a nagyszámú versenyzőt és az érdeklődőt. Az egész tantestület és kollektíva egységben dolgozott az elvárt sikerért. Ezen gondolatok jegyében kívánok minden résztvevőnek sok sikert, a zsűrinek jó munkát, a publikumnak pedig jó szórakozást. Köszönöm megtisztelőt! Rendezvénysorozatunkban második éve kapott helyet a népdaléneklő verseny. Intézményünkben is folyik ilyen irányú képzés. Magas színvonalú oktatásról Simon Katalin Bonis Bona díjas oktatón gondoskodik. Kérem, fogadják meg szeretettel! Szeretettel köszöntök mindenkit! Nemrég ünnepeltük a Zsuzsannákat, és úgy gondoltam, hogy a mai eseményre névnapi köszöntőket rakok össze, és azt fogom önöknek elénekelni, szóljon hát a Zsuzsannáknak, de nem csak a Zsuzsannáknak, hanem minden kedves jelenlévőnek. Sok Zsuzsannának oka, vígan megérhes, napjaidat szemelni, ne légyen terhes. Az ég hallja
te néked minden öröm, holtig adasség. Semmi bánat, semmi bó, ne találkozzék. Legyen életednek virága, mint kinyílt, szíved ne szenvedjen semmi sebes nyílt. Zendülj fel, Szent János, holnap neved napja, vegyen fel az Isten, sőt a jobb karjára, míg fenn lesz az égen, csillagod a broncsa, az Isten áldása szálljon a házadra, az Isten áldása szálljon erre házra, kisebbről nagyobbra, leginkább Jánosra. Kelj fel, János, ne aludjál, neved napjára vírattál. Ma van János neved napja, az Úr Isten neki adta. Felkelt János nem aluszik, velünk együtt mulatózik, velünk együtt vigadozik. Az Isten áldása szálljon mindannyiatokra! Tisztelettel kérem Balla Mihály képviselő urat, nyissa meg a rendezvény sorozatot. Szép jó napot kívánok én is mindenkinek. Biztos vagyok benne, hogy én befejezem a gondolataimat, nem fogok ekkora tapsot kapni. Ennek csak egyetlen egy oka lehet, hogy nincs olyan jó hangom, mint Katinak. Minden más alapján viszont megérdemelném. Nagyon örülök neki, hogy megint itt vagyunk és együtt vagyunk, és ez nagyon jó érzés. Különösen akkor, amikor az ember köszöntőt szeretne, vagy megnyitót szeretne mondani egy ilyen rendezvényen, akkor legfőképpen elsősorban az jut eszébe, hogy akkor, amikor tanárok, szülők, iskolák, civil szervezetek, vagy helyi személyiségek fontosnak tartják az együttműködést annak érdekében, hogy a gyerekek minél jobb körülmények között tanulhassanak. Ennek az igazi oka és célja az, hogy mindannyian, akik most abban a korban vagyunk, hogy felnőttek vagyunk, gyerekeink, van, akinek már unokája van, és fontosnak tartja azt, hogy milyen lesz 15-20 év múlva az a világ, amiben élni fogunk. És nagyon érdekes dolog, hogy nagyjából mi mit tudunk hozzátenni, a pedagógusok, a szülők, az nagyjából itt dől el az iskolában. Az iskolában fog eldőlni az, hogy a szülő segíti a gyereket abban, hogy igenis tanuljon, segíti abban, hogy megértse, hogy a tanulásnak a legfontosabb értéke az, hogy majd felnőtt korában olyan dolgokat fog tudni, amit talán más nem, hogy olyan ismeretekkel fog rendelkezni, amivel meg fog tudni boldogulni az életben. És én azt gondolom, hogy mindenki, aki most itt van, ilyen kiemelt rendezvényen, egy megmérettetésen, egy versenyen, a jelenlévők, és itt beleértek mindenkit, a legfontosabb célnak talán ezt látja, hiszen a szülők izgalommal várják, hogy hogyan szerepelnek a gyerekeik, a felkészítő tanárok hetek óta készültek arra, hogy sikeresek legyenek a diákjai, és az iskolák pedig kiemelten egyre fontosabbnak tartják, hogy megjelenjenek ezen a megmérettetésen.
És ez egy nagyon fontos dolog, és ahogy igazgató úr is jelezte, hogy nemrégiben volt egy Nógrádi megyei vetélkedő, ahol Diós Jenő első helyezést ért el, gratulálok. Azt nem tette hozzá, hogy a 4. helyezett is, mondjuk a Vadkerti iskola, csak 4 ponttal maradt le ebben a versenyben a dobogóról, nem csak a dobogóra, az első helyezetthez képest, ami azt mutatja, hogy egyre több iskolában tartják fontosnak azt, hogy a művészeteket, a hagyományőrzést, a népművészetet, a sportot, és ebben egyre több iskola kiemelkedő teljesítményt mutat. És ez nagyon jó hír. Az egy másik kérdés, hogy vannak persze nagyon nehéz problémák, vannak olyan ügyek, amelyeket meg kell oldani, és a tankerület igazgatójának, Barna Orsinak ez egy fontos feladata, hogy koordinálja a következő években az itt dolgozóknak és az itt iskolába járó gyerekeknek a mindennapos ügyeivel kapcsolatos teendőket. És én azt gondolom, hogy ha jövőre bizakodóan tekintünk, akkor talán mindenki partner lehet abban is, hogy nagyon sokat teendők. Sokat teendők annak érdekében, hogy lássuk azt, hogy 15-20 év múlva gyerekeink hova fognak eljutni, és mi, amikor már idősödni fogunk, vagy eljutunk egy olyan korcsoportba, amikor már idős emberként nézzünk rá a fiatalokra, hogy minél büszkébbek lehessünk rájuk. És a mai napon szerintem, akik itt lesznek, és a szereplőket látván mindannyian büszkék lesznek majd a diákjaikra, a gyermekeikre, de ez tényleg csak akkor jó, hogyha mindenki részese ennek az örömnek és ennek a munkának. És még egy-két gondolatot hozzátegyek, az ilyen versenyek is, ugye itt meg vannak adva különböző irányok, mesék, tündérmesék, alsósoknak, még egy szempontból nagyon fontos. Amikor az ember, aki szereti a meséket gyerekkorában, vagy megpróbálja elképzelni a fantáziájában a mesének a lényegét, a történetét, a szereplőit, a világát, annak a éppen mesei történetnek, amit elolvas, vagy akár meg is tanul, akkor sokkal gazdagabb lesz, mert én annak a híve vagyok a mai világban, amikor a gyerekek alig várják már, hogy nyomkodják az internetet, meg az okos telefonjaikat, majd hogy nem függőségük van ezzel kapcsolatban, sőt, mondhatnánk azt is, hogy függőségük van, és hogy sajnos ennek a generációnak a tagjai, és nagyon nagy öröm pontosan ezért, hogy megállunk egy pillanatra, és elfelejtjük ezt az internetes őrült világot, és odafordulunk a legmélyebb és a legszebb gyökereinkhez, ami a népdalokat jelenti, ami a meséket jelenti, azt a fantázia világot és azt a gyönyörűséget és szépséget, amit lehet, hogy az internet nem tud visszaadni, hanem csak a személyes kapcsolat, a személyes szereplés és egy ilyen közösségi program, mint ami itt van most Diós Jenőn az iskolában. Hát én bízom benne, hogy még többen jönnek majd jövőre is, meg 2 év múlva, 3 év múlva is, vagy 10 év múlva, vagy 15 év múlva, és arról fogunk tudni beszámolni, hogy igenis ebben a nehéz világban is a gyermekeink azt az indítatást kapják, hogy megőrizzék a legfontosabb hagyományaikat, a helyi kötődéseket és azt a kultúrát, amit a magyar kultúra jelent, és ami onnan indult el, amit mi népdalnak, népmesének, népművészetnek tekintünk. És hogy egyik kritikusomnak megfeleljek, aki tavalyi után azt mondta, hogy jó beszéltél, csak kicsit hoztam, így megpróbálom lerövidíteni ezt az egy gondolatomat még, amit zárásképpen szeretnék elmondani. Mindenkinek kívánok nagyon jó versenyzést, nagyon sok örömet, és nagyon sok boldogságot abban az együttlétben, amit egy ilyen rendezvény is jelenthet mindannyiunk számára. Köszönöm szépen a megtisztelést! Iskolánkban szeptembertől kezdődött a zenei alapképzés. Öröm számunkra, hogy tanulóink körében nagy az érdeklődés a komoly zene iránt. Mi, pedagógusok tartjuk, hogy a példa nevel, ezért nagy megtiszteltetés számunkra, hogy elfogadta meghívásunkat Teleki Gergő zongoraművész úr, aki Liszt Ferenc második magyar rapszódiájával kedveskedik nekünk.
Elérkeztünk megnyitó ünnepségünk rajzpályázatának díjátadójához. Az idén az óvodások és az alsó tagozatos korosztály a kedvenc tündérmeséjüket készítették el szemedgyönyörködtető alkotások formájában. Az 5-6 és a 7-8. osztályos diákok Csodák világunkban izgalmas témakörben készítették el versenymunkáikat. A rajzpályázat alkotásait Németh Árpád földrajzszakos tanár, Neufeld Anna díjas, Hinz Gyula emlékdíjas művész értékelte. Felkérem Németh Árpád festőművész urat, a zsűri elnökét, a beérkezett pályaművek értékelésére, majd a díjak átadására. A rajzpályázat díjainak átadásához kérem a nyertes versenyzőket, nevük elhangzása után fáradjanak a színpadra. Tulajdonképpen nem is a pályamunkákat akarom én most itt értékelni, hiszen a díjakkal megtettük ezt. Odakint meg lehet tekinteni a kiállításon ezeket a műveket. Inkább azt mondanám el röviden, hogy melyek voltak a legfontosabb szempontjai a zsűrizésre. Így érteni is fogják, hogy azok a díjazottak, akik első, második, harmadik díjat kaptak, miért is kaphatták. Ugye kicsit a tündérekkel kapcsolatos témát dolgozták föl. Az óvodások, alsósok rajzai mindig különös élményt jelentenek annak, aki szereti a gyermekrajzot. Mert a kisgyerek nem az eszével, hanem a szívével rajzol. Nem gondolkodik azon, hogy hogy fog ezt tetszeni majd a tanárbácsinak vagy a óvónéninek, hanem amit érez, amit gondol, teljes szabadsággal keni oda a lapra. Azt hiszük, hogy ez valami véletlenszerű, és talán csak gyermekes játék. Picasso azt mondta, 15 évig azon törtem magamat, hogy megtanuljak úgy rajzolni, mint a felnőttek. Majd utána 40 évig törtem magamat azon, hogy megtanuljak úgy rajzolni, mint a gyerekek. Tehát a gyermekrajzban van valami olyan eredeti, amin azt mondhatjuk, hogy olyan kis tündéri. Tehát így találkozott a kisgyerek, meg ez a tündéri mese. A nagyobbak természetesen tanulják már a távlatokat, tanulják a perspektíva szabályait, tanulják, hogy tónusok vannak, hogy a megvalósításnál van fény és árnyék, szóval egy csomó kötöttsége. Ezek a kötöttségek igen gyakran egy kicsit korlátozzák is a megvalósulás szabadságát. Ezt tudni kell. Mi az, amit mégis kerestünk a munkákban? Azt kerestük, hogy mi az a plusz, az az egyéni, amit a gyerekek egyenként ehhez a témához, mint a világ csodái, hozzátettek. Itt megint idéznék valakit. Ugye, miről szólnak a rajzok? Hát a világ csodáiról. Hol vannak ezek a világ csodái? Kint a Földben, a világegyetemben, vagy itt a Földön, vagy a tudomány teljesítményeiben? Igen. Ott is. Csak hogy 2500 évvel ezelőtt hangzott el ez a mondat, hogy
Sok van, ami csodálatos, de az embernél semmi sem csodálatosabb. Ha megnézik a díjazásokat, ezt is figyelmetjük. Tulajdonképpen ennyit akartam. Következzék a díjak átadása. Az óvodás korosztállyal kezdjük. Harmadik helyezést ért el az Érsekvadkerti Mici Mackó csoport. Gratulálunk! Második helyezett lett Hafner Dóra Szendehelyről. Gratulálunk Dórinak! Az első helyezést Bársony Réka a Katica csoportból érte el. Az első-másodikos korosztályban megosztott harmadik hely született. Harmadik helyezést ért el Györfi Dóra második osztályos tanuló a Váci Karolina Katolikus Általános Iskolában. Szintén harmadik helyzet lett Varga Regina Stella második osztályos tanuló Ludán Halásziból. Második helyezést ért el Takács Boldizsár második osztályos tanuló Érsekvadkertről. És a korosztály első helyezettje Szrenko Zsófia első osztályos tanuló Érsekvadkertről. A harmadik-negyedikes korosztályban külön díjjal jutalmazta a zsűri Olá Kamilla, harmadik osztályos tanulót, a Széchenyi II. Rákóczi Ferenc Általános Iskola Gimnázium és Szakközépiskola tanulóját. Harmadik helyezést ért el Horváth Lengyel Julianna a Karolina iskolából Vácról. Második helyezést ért el Kabal utca harmadik osztályos tanuló Érsekvadkertről. Szintén második helyezett lett Kató Bálint, harmadik osztályos tanuló a Karolina Általános Iskolából Vácról.
negyedik osztályos tanuló Nagyoroszi volt. Gratulálunk minden versenyzőnek! Az 5.-6. korosztályában külön díjjal díjazta a zsűri Seibert Márton 6. osztályos tanuló munkáját a Földvári Károly Általános Iskolából, Vácról. Szintén külön díjat kapott Hegyesi Noémi, aki szintén 6. osztályos és szintén a Földvári Károly Általános Iskola tanulója. Harmadik helyezést ért el Luzsák Valentina Rétságról. Szintén harmadik helyzet lett Stolzenberger Zsazsá Lajla, 5. osztályos tanuló Szendehelyről. Második helyezést ért el Varga Adriána, 6. osztályos tanuló, a Romhányi II. Rákóczi Ferenc Általános Iskola tanulója. Nyertese Konstans Mária Franciska, a 6. osztályos tanuló, a Karolina Katolikus Általános Iskola Vácon. A 7.-8. korosztályban harmadik helyezést ért el Komáromi Blanka, a Karolina Katolikus Általános Iskola 8. osztályos tanulója. Második helyezett lett Rácz Brigitta, 7. osztályos tanuló, a Szentgyörgyi István Általános Iskola tanulója Diósjenőről. Az első díjat nyerte Szakraui Szara, 8. osztályos tanuló, a Szentgyörgyi István Általános Iskola tanulója. Tisztelettel felkérem Nagyné Barna Orsolya, a Balassagyarmati Tanterület központi igazgatóját, adja át a Szentgyörgyi István Általános Iskola rajzolyazatának vándordíját. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégek! Nagyon nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit ma itt Diósjenőn a Szentgyörgyi Napok megnyitó rendezvényén. Külön tisztelettel köszöntöm képviselő urat, főosztályvezető urat, polgármester urat, jegyzőasszony és valamennyi meghívott vendéget. Idén is nekem jutott az a megtisztelő feladat, hogy átadjam a Szentgyörgyi Vándordíjat. Ezt a díjat az iskola, a Szentgyörgyi István Általános Iskola Nevelőtestülete alapította 2012-ben, a névadó születésének 170. évfordulóján, azzal a céllal, hogy méltóképpen jutalmazza a térségben folyó képzőművészeti munkát. A díj, itt található az asztalon, vörös márványból és fából készült, Szentgyörgyi István tűzzomácból készült képmása található rajta, illetve egy résztábla, amelyre minden évben annak az iskolának a nevét gravírozzák, amelyik a díjat kapja. Az az iskola kapja minden évben ezt a díjat, aki a zsűri döntése alapján a legszínvonalasabb pályaműveket küldte be a pályázatra. Németh Árpád művész úr méltatta az alkotókat, bemutatta a pályázatokat, és ezek alapján azt gondolom, hogy nem meglepő, hogy idén ezt a díjat a váci
Karolina Katolikus Általános Iskola, Székesegyházi Kórusiskola és Alapfokú Művészeti Iskola érdemelte ki. Szívből gratulálok pedagógusoknak! Iskolánk diákjai sokféle területen tehetségesek, közülük Varga Büszke Borbála, Varga Kardos Kolos, Varga Bátor Botond sportakrobatika bemutatóját láthatják most. sportképzés mellett művészeti képzés is szerepel iskolánk oktatási palettáján. Tanulóink a táncot tanórákon, illetve választható fakultatív formában is elsajátíthatják. Nagy örömünkre szolgál, hogy örömmel köszönhetjük Peller Károly művész urat, a Fővárosi Operettszínház elismert tagját.
színpadra hívom a művész urat, majd iskolák tánctagozatos növendékeit. Felkészítőjük Rákos táncpedagógus. Szép jó napot kívánok, csokrom, sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hát egyrészt tátott szájjal néztem a produkciókat, egyik jobb volt, mint a másikát, különbségtelen utolsó, teljes ámulat. Megígérem, hogy én nem fogok kézen állni, mert akkor csak nagy nevetés lenne. De ellenben, hogy a fiatalok is ismerkedjenek egy olyan műfajjal, ami igazi hungarikum, a sajátunk, az operett, ezért első dalnak egy olyan dalt választottam, ami azt hiszem a legismertebb magyar operettből, a Csárdás királynőből való, és az a címe, hogy Jaj, cica. Nagyszerű, hogy mindig, amikor ilyen művészetiskolákban van fellépés, vagy én zsűrizek valami ilyen helyen, akkor mindig elmondom a kedves szülőknek, meg a tanároknak és a gyerekeknek is, hogy ugye nyilván nem mindenkiből lesz művész, de nagyon fontos szerintem az, hogy a művészettel megismerkedjenek fiatalkorukban a gyerekek, mert talán könnyebb megérteni, és talán az élet szépségéből egy csomó mindent könnyebb meglátni és észrevenni, és azt hiszem ez a boldogságnak a legfontosabb része, hogy ahogy szokták mondani keleti filozófiákban, hogy a boldogsághoz nem vezet út, az út maga a boldogság, és talán a művészet ebben segít nagyon-nagyon sokat nekünk. Igen, hát akkor most következzen a Jaj, cica. Hányszor mondtam már magamnak, nézd, ezt nem szabad, hagyd a nőket abba már, miért vagy oly szamár? Mit törődsz te azzal, hogy 100 lány szív megszakad, megvigasztalódnak ők, nem halnak bele, s hogy mit szólnak majd a nők, mit törődsz vele? S újra jött csak egy még, és a szívem új fennék, jaj, cica, eszem azt a csönd, kis szám, nélküled még a mennyország is vár. Nem megyek egyedül oda, nem hagylak el, nem így soha. Jaj, cica, eszem azt a csönd, kis szám, nélküled még a mennyország is vár. Ha ők is a mennyben nem cica, csak mennybe élhet kiugrott cicám. Hányszor mondtam már magamnak, most meg házasodsz, ezzel minden rendbe jön, majd vigyázz a nő. Hogyha látsz egy szoknyát, attól meg ne zavarodj, mint a mellett esemet, jaj, de hús rege, mert egész asszony regemet jár szívem veled. Erre már le nem szokom, nélkülében csak súgom. Cica, eszem azt a csönd, kis szám, nélküled még a mennyország is vár. Nem megyek egyedül oda, nem hagylak el, nem így soha. Jaj, cica, eszem azt a csönd, kis szám, nélküled még a mennyország is vár. Ha ők is a mennyben el, cica, csak szedtek, szívnek, szívnak, cicám, cicám. Köszönöm szépen! Na most már nem fog annyira izgulni, mert legalább ti hazai pályán lesztek, és ahogy színházi berkekben szoktuk mondani, most egy premier következik, de egy olyan premier, amit még soha nem próbáltunk, csak külön-külön, és most együtt megpróbáljuk. Szia! Azt szoktam mondani, hogy nekem eddig a legalacsonyabb partnerem az Oswald Marika volt. Kiesett. Most már egy sokkal kisebb partnerem. Na, készen állunk? Igen, akkor következzen a premier, az Éjjel az Omnibus tetején című dal. Gyere, Tubicám,
Tökre rendet cicán, és nincs a napban semmi szégyen, Fűítsük föl, hogy volt véged, mikor te meg én a liget rejtekén egymásra lehetünk szerelem terén. Vigyeztek a fán, te indatlan a szár, a vakvetésben van a játszott, messziről egyszer látszott szájtanót a szár, amíg az este szár, az omnicsenk meg 100 gyönyörrel vár. Éjjel az omnibus tetején, emlékszem kicsikén, de csuda volt. Lenni korongtak a gyerekek, feltűntenek a teli volt. Miközben a lovaskákban tukolt a budánál, eloltotta még meg a családfát. Éjjel az omnibus tetején, emlékszem kicsikén, de csuda volt. Az idő eljár, a múltnak vége már, egy sokkal nem tartó sokáig, bottogottok Krisztináig már a szörp helyett, ma peskőt rendelek, a drága lányka mégse édesed. Kis legény lakás, parfüm és brilliáns, hiába adtak idegekre, szempont mégis halizsetbe, kompis bársonyán, és autóbársonyán, ha vágja részt az omnicsek után. Éjjel az omnibus tetején, emlékszem kicsikén, de csuda volt. Lenni korongtak a gyerekek, feltűntenek a teli volt. Miközben a lovacskák tukoltak budánát, eloltotta még csak a családfát. Éjjel az omnibus tetején, emlékszem kicsikén, de csuda volt. Éjjel az omnibus tetején, emlékszem kicsikén, de csuda volt. Lenni korongtak a gyerekek, veletünk nevetek, a teli volt. Miközben a lovacskák tukoltak budánát, eloltotta még csak a családfát. Éjjel az omnibus tetején, emlékszem kicsikén, de csuda volt. Hát ez nagyon jó volt. Szóval, ilyenkor mindig egy kicsit megnyugszom, mert tudják, nekem egy ilyen hivatástudatom van, hogy az operettet mindenkinek megszeretessem, aki hajlandó rá, hogy meghallgassa és megszeresse. Egyébként nagyon érdekes, mert pont a legfiatalabb korosztály gyerekek egyáltalán nem elutasítóak az operettel kapcsolatban. Sőt, én nagyon sok olyan e-mailt, vagy levelet kapok Facebookon keresztül is, hogy nagymamák, vagy anyukák írják, hogy a 3-4-5-6 éves kisgyerek vagy kisunoka éppen a melyik operettalt hallgatja, hogy egész délután a Szépváros Balozsvát hallgatta a YouTube-on, vagy nem tudom én. Úgyhogy hál' Istennek nagyon-nagyon sokan szeretik az operettet. De most egy kis műfai kirándulás következik, mert egy kis osztálykirándulásra szeretnék csábítani mindenkit. Hát valószínűleg egy olyan városba, ahova valószínűleg az iskola keretei nem engedik meg, hogy elutazzanak, de megpróbálunk legalább így képzeletben elutazni, aztán hát, ha valaki tényleg eljut oda. Hát látogassunk el a gyönyörű városba, ami sose alszik. Irány, New York! Megadnám bármi
művész úrnak gratulálunk ahhoz, hogy a Magyar Speciális Olimpiai Szövetség felkérésére elvállalta a művészeti nagykövet tisztet. Megnyitó követően szeretettel invitálom a versenyző tanulók kísérőit, intézményvezetőket, szülőket, Mackó Mama Alapítvány és Óné Márta Zsuzsanna asszony Mackó és babaggyűjtő kiállításának megnyitójára iskolán tiszteletére. A mesemondó verseny ezek után 6 korcsoportban és helyszínen folyik majd. A versenyzőket értékelő zsűri tagjai: óvodás korcsoportban Bacskai Sándorné, Ősziné Kaba Lívia intézményvezető, Zonnevend Ákos Lászlóné pedagógus. Az első korcsoport az első osztályosok tanulókat Szabó Béláné, Konopás Erzsébet és Zsudásné Molnár Erzsébet zsűrizi. A második korcsoport második osztályosait Kónya Sándorné, Kisné Unatényi Katalin és Patkós Klára zsűrizi. A harmadik korcsoportot, akik a harmadik osztályosok, őket Homanyecné Molnár Éva, Vigyinszky Attiláné és Balog Enikő zsűrizi. A negyedik korcsoportban a negyedik osztályosokat Halajni Csordás Judit, Kleiner Ferencné és Kelemen Istvánné fogja értékelni. Az ötödik korcsoporton, ahol az 5. és 6. osztályos gyerekek vannak, Balláni Csordás Ildikó, Frankó Lajosné és Kukelné Virsingen Lívia asszony. Népdal éneklő versenyünk 2 helyszínen folyik. Az alsó tagozatos korcsoportot Simon Katalin, Lénárt Jánosné és Martonné Csúrja Márta értékeli. A felső tagozatos korcsoport zsűrije Repicki Zsuzsanna, Hoszpisel Gyuláné és Bánné Sóságás. Az érdeklődő gyerekeket kézműves foglalkozás és filmvetítés várja a földszinten az első osztály tantermében. Az értékelés és díjazás minden helyszínen a versengés befejezése után a mesemondó teremben történik. Megnyitónk végéhez érkeztünk. Megkérem a mesemondó verseny résztvevőit, fáradjanak a korcsoportjuknak megfelelő táblát tartó diákunkkal a verseny helyszínére. A versenyzőknek eredményes versenyzést, a zsűrinek jó munkát, a nézőknek pedig tartalmas minősítést. Megkérem kedves vendégeinket, fáradjanak fel intézményünk dísztermébe, a versenyzőket kivéve, hiszen a körülbelül 2000 darabból álló Mackó kiállítás ünnepélyes megnyitójára várjuk Önöket.